Na figyelj csak, itt van a fiú nyuszi, meg itt van a lány nyuszi, látod? De van egy labdájuk, és azzal játszanak. De aztán a kislány megfogja és berakja a masnis dobozába. És aztán elmegy sétálni. Ha elmegy sétálni, akkor látja, hogy mi történik a szobába? Nem. És aztán ez a kis huncut fiú megfogja, kiveszi a dobozból, berakad bele még egy kicsit játszani, és aztán átteszi ebbe a kék dobozba. És aztán ő is elmegy sétálni. De most visszajön a lány nyuszi. És ő is akar most labdázni. Szerinted hol keresi a labdáját? Abba keresi? Hát tényleg ott van. Na, köszi. Akkor most oda viszi.